on here because it's about relationships. So there's lots of people, so that's good. Én nagyon örülök, mert azt hittem, hogy összesen 3 ember lesz itt, mivel kapcsolatban beszélünk, hogy sokan vannak mégis. We told them that they could ask you anything, Brendon, so that they wanted to come on. Maybe I should be drinking. Azt mondtuk nekik, Brendon, hogy bármilyen kérdést föltetnek neked, és Brendon mondja, hogy úristen, lehet, hogy alkoholt kéne innom. Hello, Preston. No, Hello. Hello, Preston. Hello, Preston. Birthday boy, birthday tomorrow. Getting cake. Man, you're gonna have cake? Oh my goodness, I'm gonna come and eat some. Johnny cake, blue cake, green cake. Okay, good. All right, we can start. Okay, can you hear me with the earphones too? I can hear you. Okay, good. Yeah. I can hear you loud and clear. Can you see Jesus? Is he good? Is that half-naked person Jesus? Látjátok Really need to Jézus? get a different Zoom background because sooner or later people are going to really just start wondering about this, but I don't care. Lehet, hogy egy másik hátteret kell majd keresnem, mert az emberek tanakodni fognak, hogy mi az ott a háttérben, de igazából nem érdekel. I mean, who doesn't love Jesus? Come on. Ugye ki nem szereti Jézust? So welcome everybody to this Zoom for you guys called, what's it called? Relationship something? No Topic off limits. No topic off limits. Ugye, üdvözlünk mindenkit ezen a Zoomon, aminek mi is a címe az, hogy kapcsolatok, és semmilyen téma nincs tiltva. So please feel free to ask any questions that you might want to expose with a Zoom full of people on here as well. Úgyhogy légy szíves, tegyetek föl bármilyen olyan kérdést, amit ennyi ember előtt, akik itt vannak a Zoomon, szívesen föltesztek, és megmutattok magatokból. So this was meant for me to introduce myself to you guys, also to introduce the relationship done different class that's going to be coming up in a couple of weeks. Úgyhogy ezt a Zoomot azért szerveztük meg, hogy egy kicsit bemutassam magamat számotokra, és bemutassam azt a tanfolyamot, ami néhány hét múlva lesz majd Budapesten, ez a Kapcsolatok másképpen című tanfolyamot. So what we're looking at with this class is looking at changing the perspective of relationship and also changing the paradigm of the way that we create relationships. Úgyhogy amire ránézünk ezzel a témával, az az, hogy hogyan tudunk másképpen a kapcsolatokat létrehozni, és milyen paradigmákat tudunk megváltoztatni a kapcsolatok témakörében. So the thing with this is, it's not just your romantic relationships. We create relationships with everybody, with our children, with our parents, with our family, with our friends, with our work people. Úgyhogy ugye a kapcsolatokat nem csak a romantikus kapcsolatokat értjük, nem csak a párunkkal, házastársunkkal vannak kapcsolatok, de kapcsolatunk van a családunkkal, a kollégáinkkal, a barátainkkal, a munkahelyünkön, úgyhogy mindenhol. And for a lot of us, we've learned how to create our relationships in our lives from people who aren't necessarily very good at creating them. És ugye nagyon sokan olyan emberektől tanultuk meg, hogy hogyan hozzuk létre a kapcsolatainkat, akik nem túl jók ebben a témában és a kapcsolatok létrehozásában. I mean, a lot of the relationships I got into and had when I was younger were based on me learning how to do relationship from my parents or from the people that I could see in relationship. Ugye nagyon sok kapcsolat, amiben fiatal koromban belementem, azon alapult, úgy próbáltam őket csinálni, ahogy láttam, hogy a szüleim csinálták, vagy a körülöttem lévő emberek, akik kapcsolatban voltak, csinálták. That never worked. Ez sosem működött. So I'd like to give you guys a different awareness on what works for you in relationship and how you can start creating that. És én szeretnék egy olyan éberséget adni nektek, hogy mi az, ami működik a kapcsolatokban, és hogyan tudjátok ezt elkezdeni teremteni. Now, one thing about this class is it is called Relationship Done Different for a reason.
Ugye van egy dolog, hogy nem véletlenül kapcsolatok másképpen a cím ennek a tanfolyamnak. It's gonna be different. Ez nagyon más lesz. It's like, but it's starting to break away see, a lot of the ways that we've learned how to do relationship is based on lies. Ugye nagyon sok része annak, ami alapján megtanultuk, hogy hogyan működtessük a kapcsolatunkat, az valójában hazugságokon alapszik. And for a lot of us to be in a relationship or maintain a relationship, we will constantly look at what we have to give up in us in order to keep it. És nagyon sokan úgy csináljuk a kapcsolatot, hogy folyamatosan azt nézzük, hogy mit kell feladni magunkból ahhoz, hogy megtartsuk a kapcsolatot magát. Now, in no way do I want you all to end your relationships. Ugye semmiképpen nem szeretném, hogy most véget vessetek a kapcsolataitoknak. If you've decided your relationship doesn't work, that doesn't mean it's over. Hogyha eldöntötted, hogy a kapcsolatod nem működik, az nem jelenti azt, hogy vége van neki. One of the big things that we're going to talk about is change. You can change anything. Az egyik nagy dolog, amiről fogunk beszélni, az a változás, mert bármit megváltoztathatsz. Okay, so one of the things that we do is the definition of relationship in this reality is the distance between two things. Ugye ebben a valóságban a kapcsolatok definíciója azon alapszik, hogy milyen távolságra van két dolog egymástól. So in order to have a relationship, you've already created it based on distance. Tehát ahhoz, hogy legyen egy kapcsolatod, már rögtön egy távolságot létrehoztál, az alapján hoztad létre. What would your relationships be like, or what could they be like if you didn't have to have the distance? Milyen lenne a kapcsolatod, vagy milyen lehetne a kapcsolatod, hogyha nem a távolságon alapulna? Wow, this is going to be an interesting class. I can tell now. So everything that brought up times a godzillion, we destroy and uncreate it. Ez egy érdekes tanfolyam lesz, már most meg tudom mondani. Úgyhogy mindent, amit ezt felhozott, hajlandók vagytok elpusztítani, és nem teremtetté tenni. The right and wrong, good and bad, pardon, park, all nine shorts, boys and beyonds. Helyes, végtelen jó reszpottok. So I have been brilliant in some aspects of relationship, and I've also been shitty in some aspects of relationship. Tehát a kapcsolatok bizonyos aspektusaiban zseniális voltam, és vagyok, és bizonyos aspektusaiban pedig pocsékul csinálom. So why would you want to listen to me? Tehát miért is hallgatnál arra, amit én mondok? Because I wrote a book. Mert írtam egy könyvet. Because I've seen and I've learnt and I've watched the way that it can work, and I've taken those areas into relationship and into creating a different way with relationship and seen how it can be different. Tehát, hogy mert megfigyeltem, láttam és megtapasztaltam, hogy hogyan működik, és tudom, hogy az eszközöket lehet alkalmazni, és hogy mit lehet ezzel teremteni a kapcsolatokban. So, does anyone have any questions? This Zoom is about you guys to see if there's anything that I can contribute to you now. Tehát, hogy van-e akkor bárkinek kérdése, mert ez a Zoom ez arról szól, hogy mit tudok nektek, milyen hozzájárulás tudok számotokra lenni. Because this is a 2.5 day class and I am not even going to try and summarize it in a Zoom. Én szeretnék kérdezni, szevasztok! Pillanat, hadd fordítsam le a végét, tehát, mert ugye ez egy 2,5 napos tanfolyam, és nem is fogom megpróbálni azt, hogy összefoglaljam ezt a 2,5 napot most így ebben a rövid Zoomban. So she has a question. Okay. Igen, mondjad. Köszönöm, sziasztok! Egy picit abban szeretném kérni a segítségét Brendonnak, hogy egy induló kapcsolatról van szó, és nem fordít? Vagy hogy mondjam majd? Fordítom, igen, okay, no, jó. So I would like to ask for your help. The topic is that it's a relationship that is at the beginning stage. És egyelőre ez egy munkakapcsolatnak induló kezdemény.
So it's started out as a work relationship. Viszont úgy jártam, mint Simona Joy of Business könyvében, amikor leírja, hogy a barátnőjével házat mennek nézni, és egy olyan energiával találkoztam, ami nekem nagyon kényelmetlen, mert idegen. And it's very similar to what Simone has written about in her Joy of Business book when she went to look for a house with a friend. So this energy with this person is very uncomfortable for me. És ez a fickó nagyon gazdag, nagyon ügyes, nagyon okos, kurva jól bánik a pénzzel, és én nagyon kicsinek érzem magam, és rengeteg anyagot kaptam angolul, és perfekt beszélem a magyart, és ki kellene választanom szortimenteket, ez lenne a munkám, és valahogy nem tudom, hogy úgy összeestem, hogy erre vonatkozóan tud valami kérdéssel ki tudna egy kicsit mozdítani. So this person is very successful, very rich, and very everything. And I feel very small compared to him, or in relationship with him. And I received lots of things in English, and I need to choose some sortiments. And could you help me with some questions about this? How fun is that? Ez mennyire bulis. What's the value of making yourself small to be in a relationship? Nagyon bulis. Hogy kicsivé tegyed magadat egy kapcsolat miatt. Okay, I'm going to give you a tip for all of you. You want to start seeing the value in you and not try and find the value in you through your relationships. Tehát adok mindannyiatoknak egy ötletet, egy tippet, kezdjetek el meglátni magatokban az értéket, és nem a kapcsolataitokon keresztül látni magatokban az értéket. Okay, does he require you to be small to be in the relationship? Tehát neki szüksége van-e arra, hogy kicsi legyél ahhoz, hogy kapcsolatban legyetek? Jaj, nem. Oh nem. no. So Not at all. Akkor hagyd abba. Okay. And everywhere you bought that, everywhere that I'm going to guess, I'm just going to have a wild idea here that you watch somebody do that as a child, give themselves up to be in a relationship, and went, oh, that's how I be in a relationship. Úgyhogy most egy kicsit merészet mondok. Szerintem láttál valakit a gyerekkorodban, aki ahhoz, hogy kapcsolatban legyen, feladta magát, és így megláttad ezt, és azt mondod, hogy tehát így kell viselkedni egy kapcsolatban. So all the lies you bought with that you don't even know, and now are creating your relationship and create it. Tehát az összes hatóság, amit bevettél ezzel kapcsolatban, azt elpusztítnád, és nem teremtettél tennéd. Right and wrong, good and bad, pod and pock, all nine shorts, boys and beyonds. Okay, stop it. És hagyd abba. Be as marvelous as you are. Your relationship's going to be a lot happier. Legyél olyan csodálatos, amilyen vagy, mert sokkal boldogabb lesz így a kapcsolatod. Köszönöm. Thank you. You're welcome. And there's certain things even with that. There's a lot of information that I have right now, but me even trying to go into would be unkind to you guys. Tehát van egy csomó információ, amiről erről tudnék mondani, de hogy ezt, hogy rátok ömleszem, ez nem lenne kedves hozzátok, veletek. Because there are certain things that we've come up with lately that are massive changes for how relationship can work and where it doesn't work. Mert az utóbbi időben egy csomó olyan dologra rájöttünk, hogy hol nagy változást tud hozni ahhoz, hogy működjenek a kapcsolatok, és ránéztünk arra, hogy hol nem működnek ezek a kapcsolatok. And I mean, for me personally, my life has shifted big time in the last 2 days. Just looking at it from this different place of wondering where I couldn't go beyond in relationship. Tehát az utóbbi időben hatalmas változások voltak számomra is így a kapcsolatai témakörben, és eddig azt néztem, hogy hova nem tudok menni, milyen, ami túl van mindenen, és ez most megváltozott.
So let me see what I can talk about. Does anyone else have any questions? Nézzük meg, hogy mi az, amiről tudok beszélni, és egyébként van-e valaki másnak kérdése? Yes. There are a few questions in the chat. Okay. Should I read them out of the chat or are they... We can read them out for you because one of them is in Hungarian. Someone had one live first. Who was that said they had a question? Anyone? Valaki online volt, akinek volt még egy kérdése. Hello. Hello. Yeah, so my question is how to not play this role game with the relationship. As soon as you're in a relationship, that thing starts like popping up, but I have to be this, I need time and all that attention. However, before tagging it as a relationship, those expectations are not there. Tehát a kérdés az, hogy ez hogy lehet azzal boldogulni, hogy amint valamit egy kapcsolatnak nevezünk már, akkor megjelennek különböző igények, hogy mondjuk időre van szükségem vele, meg ilyesmi, de amíg nem nevezett kapcsolatnak, addig nincsenek itt ezek az elvárások. Okay, so this is where you've got to, in relationship, like how many of you have expectations of what a relationship should fulfill in your life? Szóval hányatoknak volt elvárása azzal kapcsolatban, hogy egy kapcsolat mit kell, hogy megadjon az életetekben? And how many of you have expectations of what you should fulfill in somebody else's life? És hányatoknak van elvárása azzal kapcsolatban, hogy mi az, amit ti kell betöltsetek valaki más életében? So how many projections, expectations, separations, judgments, and rejections are you using to create your relationship based on the lies and fixed points of view that you've bought that determines what a relationship is? Ugye hány elvárásotok, kivetítésetek, elkülönésetek, ítéletek és visszautasításotok van azzal kapcsolatban, hogy bevettétek a hazugságot, hogy milyenek kell legyen egy kapcsolat. Remélem jól mondtam. Everything times a Godzilla, be destroy and uncreate it. Mindent, amihez ezt elpusztítanátok, és nem teremtetté tennétek. Look, you've got it right and wrong, good and bad, pod and pock, all nine shorts, boys and beyonds. When the expectations come up, destroy and uncreate the expectations. Okay? Tehát amikor följönnek az elvárások, akkor pusztítsd el, és tedd nem teremtetté az elvárásokat. Every expectation that you have of another, or every expectation that you resist and react from another, resist and react to from another, creates the separation called relationship. Ugye minden elvárás, ami elkülönést hoz létre a másiktól, és minden, ami, és ezt most elvesztettem, szóval az összes elvárás, amit más fölébreszt benned, azt elpusztítanád, és nem teremtetté tennéd, mert ez hozza létre az elkülönülést, amit úgy hívunk, hogy kapcsolat. Okay, so what we're going to look at in the class is creating from a place of communion, which doesn't have to exclude anyone or anything in order to have somebody else in your life. Ugye a tanfolyamon arra fogunk ránézni, hogy egy egységközösségből való teremtésre, ami azt jelenti, hogy nem kell kizárjál senkit vagy semmit az életedből. And also having a creationship, which is about having somebody in your life that you can create a whole lot more than you could if you were apart. És arról a kreácsolatról fogunk beszélni, hogy ami a teremtő kapcsolatról, amivel, hogyha együtt vagytok, akkor sokkal többet tudtok teremteni, mint hogyha külön lennétek. See, 99% of people on this planet who do relationship do it for the need of it. 99%-a az embereknek ezen a bolygón, akik kapcsolatban vannak, vagy kapcsolatot csinálnak, azok a szükségből csinálják. And anywhere where you do need in your life, you've already decided somewhere that you lack something. És mindenhol, ahol a szükségből működsz, ott már eldöntötted, hogy valami hiányzik neked. Okay, so what needs of relationship are you trying? What are you trying to fulfill with your need of relationship that only you can fulfill?
Tehát mi az, amit bepróbálsz teljesíteni a kapcsolatokhoz való szükségből való viszonyuláshoz, amit valójában csak te tudnál beteljesíteni? And everything that is times the God's doing, we destroy and uncreate it. És mindent, ami ez, ezt elpusztítanád, és nem teremtetté tenni, de... Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine shorts, boys and beyonds. Pot-pok. Pod poc. Pod Pod poc. poc you all. Yeah. So also with this, there is a tendency that if I want to have sex, it's fine. Honey, you need to speak up or stop moving the microphone away from your mouth. I can't hear you good. Can you hear me now? Yes. Yeah. So the thing is, as till the time I have lust, it's okay, fine, and defined from me. But as soon as someone shows that lust for me, I just rebel that energy. Yeah, well, how much have you been taught to receive it? Tehát amint vágyat fejeznek ki irántam, rögtön elkezdek tiltakozni ellene, és hogy mennyire tanítottad meg, hogy ezt befogadjad. So what judgment do you have of lust? Milyen ítélkezésed van a vággyal kapcsolatban? It's very contracting in my universe. Nagyon összehúzódó univerzumomban. Okay, so how many lies have you bought that contracted in your universe? Tehát hány hazugságot vettél be, ami összehúzta az univerzumodat sokat? Where were you born? Sorry? Hol születtél? Where were you born? India. Hol születtél? Indiában. What's the point of view of lust in India? Mi a nézőpont Indiában a vágyról? Nagyon rossz. Is it good or is it evil? It's really evil in India to even sleep with your husband after a time. Gonosz a nézőpont a vágyról, és ez még rosszá teszik azt, hogy a férjeddel szexeljél egy idő után már azt is. Okay, so why do I do these Zooms? They're too short for me to go into anything. Miért is csinálom ezeket a zoomokat, mert túl rövidek ahhoz, hogy bármibe is belemenjünk. Okay, so one of the things that we do is we have, like, you'll notice that in different cultures, everybody will have the same points of view as everybody else in the culture. They will create their relationships that way. They will create their finances that way. They will create their families that way. They will pretty much create their lives that way. Tehát észre lehet venni, hogy bizonyos egy-egy kultúrákban van egy ilyen közös nézőpont, ami alapján létrehozzák a kapcsolataikat, a pénzügyeiket, az egész életüket a nézőpont alapján teremtik. So let's use India as an example. With the Indian culture, men and women have predetermined marriage. De nézzük az indiai kultúrát például, ott, ahol a férfiaknak és a nőknek ilyen előre meghatározott személlyel kell házasodni. Tehát, igen. Freedom with sex and sexualness is not really a reality. Ugye a szabadság a szexsel és a szexualitással az nem egy igazi valóság számukra. So when you come in and you start entraining yourself to the reality of relationship of the culture that you live in. Tehát amikor valahova megszületsz, akkor elkezded megtanulni, hozzáigazítani magadat ahhoz a kultúrához, amiben élsz. There starts to be no way of seeing any other different reality with relationship. És akkor nem fogsz semmi más valóságot tudni meglátni például a kapcsolatokkal. So everywhere that you've been entrained with that, where it's not even your point of view, but you have to create your relationships based on it, we just try and uncreate it. Tehát mindenhol, ahol hozzáigazodtál ehhez, tehát még nem is a te nézőpontod, de ez alapján kell létrehoznod a kapcsolataidat, azt hajlandó vagy elpusztítani, és nem teremtetté tenni. Right, wrong, good and bad, pod and poc, all nine shorts, boys and beyonds. És helytelen, jó, rossz, pot-pok, mind a 9 rövidek, fiúk és túlontúl. Honey, you just got to learn. So what would it be like if you were willing to put down your walls and receive the lust?
Oké, szóval milyen lenne, hogyha leengednéd a falaidat, és egyszerűen csak elkezdenéd befogadni a vágyat? Hello. It's Hello. little uncomfortable. Ez What? kényelmetlen. It's little uncomfortable. It's Nagyon uncomfortable. kényelmetlen. Yeah, it is. Okay, so how much fun are you having living your life inside of your comfort zone? Tehát, hogyha kényelmetlen, akkor mennyire bulis számodra a komfortzónádon belül élned? None. All right. Egyáltalán nem. Maybe you want to start choosing outside of your bubble. Lehet, hogy itt az ideje, hogy a buborékodon kívül is válasszál valamit. I would highly recommend, if you want any freedom with this, come along to this class. Én nagyon ajánlom, hogy ha szeretnél ezzel bármiféle szabadságot, akkor csatlakozz ehhez a tanfolyamhoz. We don't have any prerequisites on this, right? Nincsenek előfeltételeink, ugye? We have foundation. Yeah, sorry, you go. No, for this Zoom. For this Zoom. No, for the Oh, Zoom. the Zoom? No prereqs. All right. Because there's so many things I keep going to talk to, and my awareness says, shut up. No, make them come to the class. So I am shutting up because I have a lot of information on this, and it's like, but there's so many places that we need to start before I can get to them. Please come in, no? Az a kérdés, hogy van-e előfeltétele most ennek a Zoomnak, nincsen, és Brendon azt mondja, hogy nagyon sok dolog eszébe jut, és oda szeretne menni, de az ébersége mindig azt mondja, hogy nem, mert annyi minden ponton végig kell menni ahhoz, hogy eljussunk oda, ahova valójában szeretnénk menni. I will say that one of the main aspects that we're lacking in our relationships with others is we give up on creating a relationship with ourselves. Az egyik nagy hiánya a kapcsolatainkban az, hogy amikor kapcsolatban vagyunk, hogy föladjuk azt, hogy egy kapcsolatot hozzunk létre saját magunkkal. Most people seek intimacy with another, thinking once they get intimacy with another, they can have it with them. A legtöbben úgy tekintenek az intimitásra, hogyha sikerül valaki mással intimitásba kerülni, akkor majd saját magukkal is intimitásban lesznek. Most people see intimacy as sex or copulation. És a legtöbben az intimitás alatt a szexet vagy a közösülést értik. There's a lot more to intimacy than sex and copulation. Az intimitás sokkal többről szól, mint a szexről és a közösülésről. So there's five elements to intimacy, which is honor, trust. Az intimitásnak 5 eleme van, ami az egyik a tiszteletben tartás, a második a bizalom. Did you say the first two? Yeah. Vulnerability. Sebezhetőség. Gratitude. Hála. And allowance. És megengedés. Okay, if you can start having these 5 elements of intimacy with you, hogyha el tudod kezdeni azt, hogy ez az öt intimitás 5 elemét magaddal megéled, then you can start creating them with another. akkor létre fogod tudni hozni mással is. Okay, if you're not in allowance of yourself, it's going to be to have allowance in the relationship. Ha nem vagy megengedésben saját magaddal, nagyon nehéz lesz megengedésben lenned egy kapcsolat keretében. If you don't trust yourself, you'll be looking for trust in the relationship. Ha nem bízol magadban, akkor a kapcsolatban fogod keresni a bizalmat. If you're not willing to be vulnerable with yourself, what are you unwilling to expose about you in order to keep the relationship? Tehát, hogyha nem vagy sebezhetőségben önmagaddal, akkor mi az, amit nem vagy hajlandó megmutatni magadból, hogy megtartsad azt a kapcsolatot? If you're not grateful for yourself, how much will you be seeking that gratitude from another?
Tehát, hogyha nem vagy hálás saját magadért, akkor mennyire fogod keresni ezt a hálát valaki mástól? And to honor you is to never, ever, ever give you up in order to have the relationship. És az, hogy tiszteletben tartsad magadat, az azt jelenti, hogy soha, soha, soha ne adjad föl magadat azért, hogy legyen kapcsolatod. Okay, so there's a start. Okay, if you're not having an easy time right now, there's a start. Write those 5 points down and look at it and go, okay, if I was honoring myself, if I was trusting myself, if I was being vulnerable with myself, if I had gratitude for myself, and if I was an allowance of myself, what would I choose? Tehát egy jó kérdés a föltenni, hogyha bíznék magamban, a tiszteletben tartanám magamat, hogyha sebezhető lennék magammal, hogyha megengedésben lennék magammal, és I missed the fifth. Szóval, hogyha... Allowance. Oh, I have that, but I missed one of them. Szóval, hogyha mind az 5 meg lenne, akkor mi lenne, milyen lenne a kapcsolatom magammal? Okay, so I'm just reading a question here. Being married for 2 years and have a 3-month-old son now, I've lost the intimacy and love. I don't feel like being physical with him anymore, because of which my relationship with my in-laws is getting ruined as well. I do want to work this out. What tools can I use? Oh, that's a big question. Tehát van itt egy kérdés, hogy 2 éve vagyok házas, és 3 hónapos kisfiunk van, és elvesztettem az intimitást és a szerelmet, nem úgy, tehát hogy nincs kedvem igazából fizikai kapcsolatba kerülni vele, már többé a férjemmel, és emiatt még az apóssal is problémák kezdenek lenni. Szeretném ezt megoldani, milyen eszközöket tudnék használni? Ez egy nagy kérdés. Oh, boy. Atyavilág. I'm not quite sure I'm going to go into that. Nem biztos, hogy most ebbe bele fogok menni. Look, it's like losing the intimacy and love is the idea that the love brings the intimacy, or the sex brings the intimacy. Az, hogy elvesztetted az intimitást így a szerelemben, az azon alapul, hogy azt gondoljuk, hogy a szerelem hozza meg az intimitást, vagy a szex. Okay, so you got to start asking your body, okay, what would feel good for you with this? Tehát kezd el föltenni ezt a kérdést a testeddel, hogy test, mi az, ami jó, kellemes, jó lenne számodra? And once again, this is a big topic. It's like so many people have this idea of, oh, I don't want to have sex anymore, so our relationship is over. Ez egy nagy téma, mert nagyon sokaknak van olyan nézőpontjuk, hogy nem szeretnék többé már szexelni, így és ezért vége van a kapcsolatomnak. Where is the question in that? Hol van ebben a kérdés? Okay, start with this. What energy, space, consciousness, and choice can I be to have the copulation and sex I truly desire for all eternity? Milyen energiatérő és tudatosság lehetek én és a testem, hogy meglegyen az a közösülés és szex, amire valójában vágyok az örökké valóságon keresztül. And everything that doesn't allow that, right, wrong, good, bad, POD and POC, all nine shorts, boys and beyonds. És mindent, ami nem engedi ezt, helyes ejtenen, jó, rossz, pot, mind a 9 rövidek fiúk és túlontúl. There's a few here on sex, so once again, I'm not going into it. I apologize, guys, but it's like it just that there's so many things I have to talk about first. So. Tehát itt van néhány kérdés ugye a szexről, de elnézést kérem, nem fogok ebbe most belemenni, mert előtte annyi minden másról kellene beszélni, hogy erről tudjunk beszélni. Do we have the book translated into the Simone Milasas book translated into Hungarian? Megvan a magyar fordítása a Simon és én általam írt könyvnek még nem. All right, well, if you can't come to this class, I highly recommend once we do get it translated into Hungarian, that you read that book.
Tehát amikor kész lesz a fordítás, nagyon-nagyon ajánlom, hogy ezt a könyvet olvassátok el. It's like, what if your sex life was never the same 2 days in a row? Mi van akkor, hogyha a szexuális életed nem lenne soha ugyanolyan két egymást követő nap? So what could I do today that would be fun? Tehát azzal a kérdésből kiindul, hogy mi lenne bulis, amit ma csinálhatok? And how much have you already given up? És mennyit adtál már föl? So everything you're doing to give up so you don't actually have to change, will you destroy and uncreate it? Tehát mindenhol, ahol már föladtad a dolgokat, azért, hogy ne kelljen változnod, azt elpusztítnád, és nem teremtettél tennéd. Right, wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys and beyonds. Okay, so we did say nothing was off limits. So look, with the sex, do something different, okay? If you want to start getting something different going with your sex life, have sex in the shower. Tehát oké, azt mondtuk végül is, hogy nincs olyan kérdés, amit nem tettek föl, tehát akkor a szexszel kapcsolatban csinálj valami mást. Például szexeljél mondjuk a zuhanyzóban. Watch each other masturbate. Vagy nézzétek egymást, ahogy maszturbáltok. Do something that you've not done so that you can actually start being... See, sex is a creation, copulation is a creation also. Tehát csináltok valamit, amit még nem csináltatok korábban, tehát a közösülés az is egy teremtés. So how creative could you get with it? Tehát mennyire tudsz kreatívvá válni vele? And everything that brought up, times a godzillion, we destroy and create it. És mindent, amit ez felhozott, hogy lenne vagy elpusztítani, és nem teremtetté tenni. Well, right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys and beyonds. Helyes, helytelen, jó, rossz, potpak, mind a 9 rövidek, fiúk és túlontúl. Okay. Yeah, she says in the chat, I don't know if this is the question, but the masturbate option feels light, thanks. Yeah, do it. It's like, do something different. Tehát csináljad. This is called relationship done different, because if you're trying to create a different relationship while choosing the same thing over and over, it's not going to be any different. Tehát azért hívják ezt kapcsolatok másképpen, mert hogyha úgy próbálsz kapcsolatot létrehozni, hogy újra és újra ugyanazt csinálod, az nem lesz más. Okay, Albert Einstein had a definition of insanity, which was doing the same thing over and over and expecting a different result. Albert Einsteinnek volt egy definíciója az őrültségről, mégpedig az, hogyha ugyanazt a dolgot csinálod újra és újra és újra, és más eredményt vársz el. And this is the way a lot of people do relationship. Why does my life suck? Why does my relationship not work? És így csinálnak nagyon sokan a kapcsolataikat, és azt mondják, hogy miért ilyen szar az életem, miért nem működnek a kapcsolataim? Well, what are you willing to do different? Hát mit vagy hajlandó másképpen csinálni? So I'm going to ruin all of the ideas you had of relationship if you come to this class. Hogyha eljöttök erre a tanfolyamra, az összes elképzeléseteket el fogom rontani, ami eddig volt a kapcsolatokkal kapcsolatban. But you can also learn how to create one that works for you. De megtanulhatjátok azt, hogy egy olyat teremtsetek, ami számotokra működik. Okay, a lot of us have tried to create our relationships so that they look right from the outside. Nagyon sokan próbáltuk úgy létrehozni a kapcsolatainkat, hogy kívülről az pont helyesnek, megfelelőnek tűnjön. Or so that they work for our families. Vagy hogy ez a családunknak megfeleljen és működjön. Or so we maintain our comfort zone. És megtartjuk a kényelmi zónánkat. And then we wonder why we're so unhappy. És akkor azon tűnődünk, hogy vajon miért is vagyunk ilyen boldogtalanok. Okay. Anyone else have questions? Tehát valaki másnak van még kérdése? No? Nincs? Okay. Yeah, I do have a question. Okay. Can you see me? No, whatever. I can hear you. I can't see you, but I can hear you. Yeah, okay, cool. That's fine. So my question is, I got divorced before Christmas, and it's
months now. I moved back from the US to Budapest, and I felt really good at the beginning, but it's getting worse day by day, and I'm crying. It's really interesting. And I feel, I don't know, it's just why we do this. Like, you know, it's 6 months now, and Good question. Oké, hadd fordítsam le, vagy fordítsad magadat, vagy fordítom akkor én. Köszi, Maja, fordíts le te. Jó, fordítalak. Szóval múlt évben elváltam, és most visszaköltöztem Magyarországra, és az elején nagyon jól éreztem magamat, és egyébként az utóbbi időben pedig egyre rosszabb és rosszabb, és úgy érzem, hogy sírnom kell, és hogy miért csináljuk ezt magunkkal. Okay, why is not a good question? Miért, ez nem egy jó kérdés. Okay, so what choices do I keep making that create this? Milyen választásokat hozok meg újra és újra, amik ezt teremtik? And what choice did I make that keeps this in existence? Can you say that again? I missed the last part. What choice did I make that keeps this in existence? Milyen választást hoztam meg, ami ezt így a létezésben tartja? Okay, and also run, okay, so all of the lifetimes I've had with this person, and all of the oaths, vows, swearings, fealties, communities, commitments I have that keep me bound to them and suffering with them for all eternity, I now revoke, recant, rescind, reclaim, renounce, denounce, destroy, and uncreate all of it. Right, wrong, good and bad, pod and pock, all nine shorts, boys and millions. Sorry about the translation on that one. Tehát az összes esküt, hűbéresküt, hűségesküt, ígéretet, amit vele kapcsolatban egymással tettünk, azt elpusztítom, és ami ezt a helyzetet teremti, azt elpusztítom, és nem teremtetté teszem. Helyes, helytelen, jó, rossz, pot, mindenki rendszerűleg fiúk és túlontúl. Az összes életből, még azt is hozzátéve. Okay. Ez futást, Yeah. oké? Yeah, cool, thanks. Cool. Okay, köszönöm. All right. I think I'm going to keep this one short because every time I go to speak to something, I know I can't get to it anyway. So it's a little interesting doing this such a short Zoom on a topic like this. Úgyhogy azt hiszem, most rövidre fogjuk fogni ezt a Zoomot, mert minden egyes alkalommal, amikor egy téma följön, úgy érzem, hogy így alig tudunk belemenni, és nagyon érdekes ilyen rövid Zoomot csinálni egy ilyen hatalmas témában. Okay, so let me see if I can give you a couple of questions just to help you for now. Nézzük meg, hogy tudok-e egy-két kérdést adni, hogy segítsek így a következő, tehát a mostanra. So first one is, purpose do I have for a relationship that's mine personally? The script, can you repeat it a little? I missed one part. Do I have? What purpose do I have for a relationship that is mine personally? Oké, milyen célom van a kapcsolatokkal, ami személyesen az enyém? You know, for me, I started asking this a while back, and I started getting that relationship was to fill some void in my world. Én ezt jó régen kezdtem el kérdezgetni, és arra jöttem rá, hogy a kapcsolat az arra van, hogy valami ürességet betöltsek. And when I realized that, I went, okay, so I've obviously, with that point of view, decided that there's something missing in my world. És aztán ránéztem erre, és láttam, hogy nyilvánvaló, hogyha ez a nézőpontom, akkor abból indul ki, hogy valami hiányzik az életemből. So then I go, okay, so everything I've done to buy that pile of shit, pock and pod. És akkor azt mondtam, hogy oké, mindent, amit azért tettem, hogy bevegyem ezt a rakás szart, az pot-pok. But if you ask that and you're willing to be honest with yourself, then you can start looking at, oh wow, I didn't actually realize I had that point of view in the relationship.
Hogyha elkezdesz őszinte lenni magaddal, akkor rá tudsz nézni arra, hogy nem tudtam, hogy ilyen nézőpontjaim vannak a kapcsolatokról. As soon as you get the awareness, you can change it. Amint rálátsz, megjön az éberség, akkor meg tudod változtatni. Another thing for you guys is if you're in relationship, and you're not having fun, start having fun. És egy másik dolog, ami fontos, hogyha van egy kapcsolatod, és nem bulis, akkor kezdjed el bulissá tenni. Start making at least an hour a day and a day a week to enjoy the hell out of each other. Hogy legalább napi 1 órát és heti 1 napot szánjál arra, hogy nagyon élvezzétek egymást. If you're not having fun in your relationship, why have it? Hogyha nem bulis a kapcsolatod, nem örömteli, akkor miért is legyen? Okay, the next one is start using those 5 elements of intimacy and start asking to have them for you. De aztán a következő az, hogy kezdjed el kérni az intimitás 5 elemét, és kezdjed el önmagaddal rendelkezzél ezekkel. And start asking, okay, what am I grateful for about this relationship today? És tedd föl a kérdést, hogy mi az, amiért hálás vagyok a kapcsolatban ma. Not, I hate him because he doesn't put the toilet seat down, he never cooks dinner, and she never cooks dinner, and they don't earn enough money, and where. És nem úgy, hogy jaj, nem szeretem, mert sose hagyja vissza a WC ülőkét, meg nem főz vacsit, vagy ő másik nem főz vacsit, és nyafogás. I love that. Okay, so, what am I actually grateful for here? Tehát tedd fel a kérdést, hogy mi az, amiért hálás vagyok itt. Okay, now there's a start for you guys. Tehát ez egy ilyen kezdet számotokra. And everything that you've decided you had to give up that was fun for you in order to be in the relationship, were you just trying to create that? Tehát mindenhol, ahol eldöntötték, ami bulis volt számotokra, és eldöntöttétek azt, hogy föl kell ezt adnotok ahhoz, hogy kapcsolatban legyetek, azt elpusztítanátok, és nem teremtették tennétek. Right and wrong, good and bad, pod and poc, all 9 shorts, boys, beyond. So start doing the things again that are fun for you also. Tehát kezdjed el újra csinálni azokat a dolgokat, amik örömteliek és bulisak számodra. Most of us will give things up that we love doing in order to keep the relationship, but the other person in the relationship never even wanted us to give them up. Tehát nagyon sokan feladunk dolgokat azért, hogy kapcsolatban legyünk, de az, akivel kapcsolatban vagyunk, az nem is akarta, hogy feladjuk őket. But we see our parents give themselves up to create their relationship and decide that's how relationship is done, therefore I need to give myself up too. De ugye látjuk a szüleinket, és látjuk azt, hogy hogyan adják föl ők magukat ahhoz, hogy kapcsolatban maradjanak, és ezért elkezdünk mi is feladni dolgokat, hogy azt gondoljuk, hogy ettől maradunk majd kapcsolatban. So whose lies, what lies, and how many lies have you bought from others about relationships that keeps yours from working? Tehát kinek a hazugságait, milyen hazugságokat adtál, vagy vettél be, ami távol tart attól, hogy egy működő kapcsolatod lehessen. And everything that is times a godzillion, we destroy and create it. És mindent, ami ez, azt elpusztítanád Isten tudja hányszorosan. Right and wrong, good and bad, pod and poc, all 9 shorts, boys and beyonds. Helyes, helytelen, jó, rossz, potpok, mind a 9 rövidek, fiúk és túlontól. Okay. Okay. So, thank you, everybody. Tehát, So many of you for joining. I'm very grateful. I hope the few tools that we've given in here contribute something. Tehát remélem, hogy ez a néhány eszköz, amit itt megadtunk nektek, az valamilyen hozzájárulás tudott lenni. And if you'd like to come along to the class, we'd love to have you there. És hogyha szeretnétek jönni a tanfolyamra is, akkor nagyon nagy szeretettel várunk. I know we're all personally going to have way too much fun in Budapest. Azt tudom, hogy mi biztosan nagyon jól fogjuk érezni magunkat Budapesten.
So anything else, Francesca, I have to mention? I just want to really thank you, and it's so amazing in 45 minutes, 50 minutes, how many more things I got from you. Cool. Úgyhogy nagyon köszönöm szépen, és fantasztikus, hogy így 45 perc alatt mennyi mindent kaptam most ebből a Zoomból. And I've been attending already 2 relationships and different, and when you chose to actually change your prereqs as a foundation for the 2.5 days was so, I mean, that was what was required, and thank you for that. I love it. Yes. Tehát én, Francesca azt mondja, hogy már két ilyen kapcsolatok másképpen kurzuson is részt vett, és amikor megváltoztattad Brendon az előfeltételeket, hogy alapozó legyen, az hihetetlen sokat változtatott tanfolyamon, és köszi szépen, mondja Brendon, nagyon hálás vagyok. And having you in Europe for the first time with this class ever, you know, it's so cool. Go Europe! Az, hogy Európába jössz ezzel a tanfolyammal, így most először, ez annyira király, úgyhogy hajrá Európa! And if you need a foundation class to fulfill the prerequisites to get to this class, és hogyha szükséged van egy alapozóra előfeltételként, hogy eljöhess erre a tanfolyamra, I have a live stream global bars and foundation coming up starting next Thursday. Tehát egy élőben streamelt bars és alapozó tanfolyamot fogok tartani következő csütörtöktől. Which Francesca can tell you about. Amiről Francesca majd tud mondani részleteket, igen. It's live stream. We have a lot of languages still in creation, so if you have any question, you could go. Igen. Tehát élőben lesz streamelve, tehát online is részt tudsz venni, és nagyon sok nyelv éppen még itt teremtésben van a tolmácsolás, úgyhogy csak válasszad nyugodtan. If you have any question, you could email francesca@accessconscious.com. I'm putting another Gaia, if you can put your email address there. Tehát e-mailezhetsz, ha kérdéseid vannak Francescának, francesca@accessconsciousness.com, vagy Gájának is írhatsz, Gája, hogyha be tudod tenni ide az e-mailedet, így a Zoom chatbe, az jó lenne. And really, like for this class in Budapest, the relationships and different, it's amazing. Like the evening class, it's without prereqs. And it's really, we have space and it's live stream all over the world. I will not miss it. At least that. Yeah. Tehát a bevezető az nincs előfeltételhez kötve, úgyhogy én biztos, hogy nem hagynám ki. It's live. Oh, that class is live streamed. Wow. It's live stream. Yeah. És streamelve is lesz, tehát hogy bárhonnan lehet a világon csatlakozni hozzá igazából. Okay, good. Awesome. That made me happy. Great. Ez boldoggá tett engem. Okay, cool. So thank you guys. Thank you for joining. I hope you're all wonderfully happy, and I hope you have too much fun in your relationships. And I hope to meet you all someday, somewhere around this beautiful world. Úgyhogy köszönöm mindannyiatoknak, hogy csatlakoztatok, remélem mindannyian boldogak lesztek és vagytok a kapcsolataitokban, és remélem hamarosan találkozunk a világ valamelyik táján. Thank you, wonderful people. Bye. Thank you, Brendon. Bye. Köszönöm mindannyiatoknak. Sziasztok! Thanks, Maya. Ciao. Bye-bye. Sziasztok! Sziasztok!